Hello, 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 hello! Személyesen jöttem el hozzád, mert azt a füles kaptam egy haverottól, hogy nagyon rossz gyerek voltál. Igaz ez, he? Ez szerinted vicces? Nem hallom? Na, akkor javaslom, hogy akaszd a füledet a figyelem kampójára. Elárulom, hogy én rohadtul tele a hócipőm veled. Az ilyen gyerektől hagynom kell. Legszívesebben összevernélek a botommal, és utána kötnélek a szárnak. Na, valami gond van? Nem bírod a kritikát? Szerinted jó voltál? Szerinted idén megérdemled az ajándékot? Hát jó, nesze itt van, kapd el! Ez mind a tiéd csíra. Ha pedig rám kattintasz, elküldhetsz egy gyökér haverothoz, őt is leosztom. Jövőre meg jobban igyekezzé. Csővász.